Az ország számos települése után Szekszárdon is elindult a lakossági lecsere program, utóbbira augusztus 15-ig lehetett regisztrálni, ezt a határidőt azonban meghosszabbították, így még hónap végéig lehet rá jelentkezni. Az önkormányzat és a CIEP Kft. Együttműködésének keretében a lakosság ingyenesen cserélheti le a háztartásokban lévő régi elavult izzókat. Az ingyenes lehetőséggel eddig már mintegy 400-an éltek. Az utolsó két napban, amikor finisben voltunk, már 14-én, 13-án elég sokan felkeresték a polgármesteri hivatalt, főleg idősebb emberek. Biztatunk mindenkit, aki otthon nem tudja megcsinálni a regisztrációt, jöjjön, és a kollégáim nagyon szívesen segítenek, és minél többen vegyük igénybe ezt a lehetőséget. A lecsere.hu oldalon a jelentkezésre kattintva néhány perc alatt regisztrálhat bárki, akinek a nevén van villanyszámla. Néhány adat kitöltését, illetve dokumentum feltöltését követően a rendszer az éves áramfogyasztás, valamint az otthonunkban található izzók száma és használati ideje alapján kiszámolja, hogy az adott háztartás hány ingyenes ledre jogosult. Fontos, a regisztráció utolsó oldalán átvételi helyként Szekszárdot kell bejelölni. Augusztus 31-jel befejeződik a regisztráció, szeptemberben van a feldolgozás ideje, és utána következő hónapban, októberben, novemberben mindenki névre szóló csomagba az ő neki idézőjelben mondom járó ledlámpát meg fogja kapni, és a háztartásába tudja használni. A ledizzók használata jelentős csökkenést jelentett a villanyszámlában, és akár 10 éves élettartamának köszönhetően sokkal kevesebb hulladékot termelhetünk, mint az, aki hagyományos izzót használ. Egy átlagos magyar háztartásban 20 darab égő található, ami a teljes villanyköltség közel 1/3-át jelenti. A programra regisztrálni tehát augusztus 31-ig lehet.